A Gárdonyi piacon vagyunk Virág Krisztivel. A Mom Goes Green bloggere, a Facebook oldalának nagyon-nagyon gyorsan 500 követője lett, és a hulladékmentesség mozgalmát indította el itt a tóparton. A mai rendezvény egy Vásárolj csomagolásmentesen című rendezvény. Ez egy flashmob, amit a hulladékmentes háztartásom és a jövő öko nemzedéke alapítvány kezdett el szervezni még tavaly. Tóth Andi és Szabenyi Péter állnak mögötte, és mi itt Gárdonyban egy ilyen koordinátorként lettem jelen, igazából vállaltam a szervezést, és nagyon szuper volt, mert 12 fővel mi itt aktívan zöld pólóban nyomultunk a sorok között, és keressük a helyi termelőket, meg azokat, akik tényleg próbálnak vegyszermentesen is árusítani, de persze az is nagyon szempont volt, illetve nem de, hanem mindenhol szempont volt, hogy csomagolásmentesen tudjunk vásárolni. Amit nem tudtam megvenni, azt nem vettem meg csomagolásmentesen, mármint hogy csomagolva, úgyhogy ilyen például zsákokba raktam bele a spenótot most per pill. Hétről hétre figyelem, mert mindig felszoktad rakni a hétvégi vásárlásodat, ami gondolom egy egész hetes bevásárlás, és most ezt a piacon csináltátok meg, vagy amit tudtál, azt itt vetted meg. Mutassuk azért meg egy kicsit a kosaradat, hogy miről szól ez. Hát ugye van nekem egy polószatyrom, amit ugye hát most tehát ugyanúgy földes spenótot ugyanúgy beleteszed, mint egy sima nylon szatyorba, szóval az így senkit nem zavar szerintem. Ezt köszi, hogyha megfogod. Még nem végeztem a bevásárlással, úgyhogy még mutatok majd üreseket is. Ebbe például sajtot raktam, ezt itt talán oldalról jobban lehet látni, nem tudom, hogy mennyire lehet látni. Ezt letárálja a hölgy, ugyanúgy belerakja a sajtot, mint hogyha egy zacskóba tenni. Aztán ebbe savanyúságot fogok vinni, ezt is ugye az egyik hölgynél vesszük itt a vecsési savanyúságot. Hát ezt meg csak úgy simán naturba, pucéran elhoztam. És vannak ugye még saját szatyraim, ami ilyen az egyik újrahasznosított függöny, másik igazából. Mind a kettő újrahasznosított függöny. Ezeket meg egy nagyon kedves zöld anyuka varta nekem, itt a környékbeli egyik zöld anyuka, úgyhogy ezekkel promózok itt állandóan. Nagyjából olyan 3 hónapja lett ez ilyen nagyon intenzív. Előttem tavaly augusztusban volt egy ilyen szembesítés, meg voltam kint ugye Csalán a hulladéktelepen, de ugye alapvetően valamikor 3 hónapja kezdtünk el mindent szelektíven gyűjteni, de a húsdoboztól kezdve a joghurtpohár, amúgy is mindent, tehát ami húsdoboz például, vagy az utolsó darab celofán, amire nem gondoltál volna, hogy azt is lemosogattuk, ilyen-olyan vízzel, és szelektálom, és most jutottam el oda, ezen a héten döbbentem rá, hogy most már tényleg csak egy fél zacskó szemét volt a kukában. Ez egy nagyon jó kis sztori volt, de hát ezt talán olvastad is. Szerintem a kukás munkatárs azóta is emlegeti, hogy én ott a mamuszba futottam ki. Gyorsan kiraktuk a kukát, de hát ugye nem volt tele. Az Zero Waste vásár az például azt kifejezetten ajánlom mindenki figyelmébe, mert olyan asztalok is, kiállítók is jelentkeztek, akik nem csak helybéliek, hanem konkrétan termékeket gyártanak, vagy forgalmaznak úgymond, tehát a szivacs-tök ugye az még nem él meg itt a környékben, vagyis hát még nincsen rá. Most nálam nemelkedik 13 palánta, de hát majd meglátjuk, hogy lesz-e belőle szivacs. Tehát, hogy érdemes oda is kilátogatni majd, mert... Akkor és hol lesz ez? Ez jövő hét, tehát május 25-e, reggel 9-től 12-ig, Velencén a Green Residence élményközpontban, és ott fogjuk tudni, igazából mindenféle kiállító lesz. Tehát helyi-béli is, akit itt kifejezetten céloztunk, hogy minél közelebbről találja meg a szappanomat például, meg lesz olyan is, aki távolabbról jön, Budapestről hoznak érdekességeket, úgyhogy ennek nagyon örültünk. Köszi szépen, nagyon drukkolunk neked, és a mait is köszönjük. Szia! Sziasztok, köszönöm szépen!